Sziasztok! József, gyorsan az elején. Mit lehet nyerni, meddig kell jelentkezni és hogyan kell jelentkezni? Egy Ibanez RG 652-es szólógitárt lehet nyerni, és egy Vox AC30 gitárkombót. Az újgitáros.hu weboldalon lehet jelentkezni április 3-ig. Április 3-ig. Akinek nem derült volna ki, a négy évente megrendezésre kerülő új gitáros gitárversenyről lesz egy kis összefoglaló. Szarka József, illetve Barkóczi Bence a legutóbbi nyertes a vendégem, illetve a főszervező úr, vagy ennek az egésznek a kitalálója vagy te. Lenne azért pár kérdésem, meg pár kérdésünk, bár nyilván ti is tudjátok, hogy miről szól ez a gitárverseny. Van-e még jelentősége manapság egy gitárversenynek, főleg Magyarországon? Én azt gondolom, hogy igen, tehát hogy nem versenynek tekintem én ezt igazából, hanem egy lehetőséget szeretnénk adni az új tehetséges fiataloknak, hogy mutassák meg a tehetségüket egyrészt országvilágnak, másrésztről a zsűrinek. Szerintem már az is egy nagy dolog, hogy 9 komoly szakember meg fogja hallgatni mindenkinek a pályamunkáját, véleményezi az. Azt utána pedig, amikor az élő döntőben jutunk, a 10 legjobb versenyzőt élőben megmutathatja, hogy mit tud. Ez már egy nagy élmény szokott lenni. Tehát akkor alapvetően úgy néz ki a folyamat, gondolom, hogy van egy online jelentkezés, vagy videót. Erősíts meg, Bence, te is nekem is így pontosan így van. Oké. Okay. Van egy, fel kell tölteni magadra egy videót, bármilyen videót? Hát gyakorlatilag azt szeretném, van egy apró kitétel, tehát ne legyen túl hosszú, egy dal legyen, nyilván segít, hogyha saját kompozíció, de feldolgozásokat is szívesen látunk. 3-4 percnél legyen hosszabb. Te mivel jelentkeztél? Én egy saját dallal jelentkeztem. Yes. És egyébként mindenkinek azt is javaslom, hogy önmagát próbálja meg megvalósítani. Sokkal kiderül abból, nem? Hát persze, de az sem olyan, ha valaki nem saját dallal jelentkezik. Tehát, hogy mindenki azt csinálja, ami neki a lehetőleg komfortosabb. Most jutott eszembe, ugyanazt kell játszani az élőben is, mint amit játszani? Azt szeretnénk, igen, hogy meg tudjuk ítélni, hogy a stúdió segítette, vagy pedig az jön a kezéből, amit a videóban is láttunk. Nagyon jó. Szemezgessünk egy párat a zsűriből, itt láttam, hogy van egy puskád. Igen, megmutatom neked. Nyugodtan segíts. Lehet, hogy menjünk sorba, tehát nem az az igazságos, én is ABC sorrendbe raktam. Barkóczi Bencével kezdődik a sor, aki a 4 évvel ezelőtti új gitárosnak a győztese volt. Ő egyébként 8 évvel ezelőtt benne volt szintén a versenyben, akkor a legjobb 10-be bejutott, de nem ő nyerte meg. Tehát, hogy, van egy brutális fejlődés történet. Abszolút, igen. Én azt gondolom, hogy ez, tehát hogy kérdezted, hogy van-e értelme, szerintem igen. Tehát pont a Bencénél láttuk ezt, hogy érdemes visszajönni. Tehát aki úgy érzi, hogy fejlődött és hozott újat, és a Bence utána is. Tehát akkor viszont, bocsánat, most eszembe jutott még egy, hogy miért, akkor miért csak 4 évente van? Kell ennek hagyni időt. Nyilván, amikor elindultunk 12 évvel ezelőtt, akkor ez egy ilyen marketing gyakorlat volt, akkor került át a Sonyhoz a Jimi Hendrix katalógus, és akartunk valami komoly dolgot csinálni. Én is imádom őt, borzasztó nagy hatású embernek tartom, és szeretünk valami érdekes marketinget csinálni. Nyilván nagyon régóta nem él, tehát hogy tudsz izgalmasat csinálni, és akkor gondoltuk, hogy csináljunk egy ilyen tehetségkutatót, hogy a fiataloknak megmutassuk a Hendrixet, inspiráljuk, hogy hova lehet eljutni, és akkor utána a másodiknál meg akkor úgy szerencsénk volt, mert akkor jött a Santanának egy új lemeze, és kaptunk egy ilyen promógitárt, és akkor na, akkor csináljuk meg, és akkor ott 4 év telt el, és akkor onnantól mondta, hogy na jó, akkor mostantól legyen 4, és akkor az előzőnek meg a Joe Satriannak volt új lemeze. És akkor mondom, akkor legyen ilyen olimpiai távolban okay. Dolog. Gyorsan csak szaladjunk végig a zsűri, mert persze. Cselőtei László a Hammerworld magazin társalapítója. Igen. Menőség, Füstös Bálint, hát nyilván őt nem nagyon kell bemutatni senkinek, de a Margaret Island gitárosa, Vox artist. Igen. Hajdú Zoli, innen is csókoltatom, az Audmax és a Vox-tól hazai forgalmazó, Kékői Zalán, Beatrice gitáros, Ibanez artist, Lukács Peta, hát nyilván, aki már nézte egyszer a csatornával, az a Petával biztos, hogy összefutott, a Bikini és European Mantra, illetve audiotechnika és Ibanez artist, Szabó Zoltán, Roland Mein, az Ibanez gitárok hazai forgalmazója, és hát a főnök úr. Meg te magadat kihagytad a névsorból, tehát te is ott leszel, és te is. Ez még nem, 100%-ig még nem tisztáztuk le, hogy így van. Most már benne leszel. A felkérésnek nagyon-nagyon örülök, úgyhogy meg fogjuk ezt majd beszélni, de nagyon szépen köszönöm, nagyon megtisztelő. Bence, hozzá is lenne pár kérdésem. Mi történt veled az elmúlt 4 évben? Hogyha onnan számítjuk az Origót, hogy megnyerted ezt a versenyt.
Nem is tudom, hogy hol kezdjem. Hogy nagyon sok, hogy megnyerted a versenyt. Megnyertem a versenyt, igen, de ugye nem feltétlenül az volt a kezdő pontja ennek a történetnek, hanem kicsit hamarabb, amikor eldöntöttem, hogy mégiscsak gitárzenével szeretnék foglalkozni, és felhagytam minden egyik projekttel, minden más zenekarra, hogy én majd megvalósítom magam, mint zenész, és próbálom a lehetőségeimhez mérten kifejezni magamat, és akkor indult a Merisztemnek a története. És csináltam egy ilyen demo EP-t, és mindegy, ez lement, az igazából megerősített abba, hogy ezt így folytatnám szívesen, mert így tetszett, de azért nagyon sok mindent úgy éreztem, hogy csinálhattam volna jobban, mert több volt abba, és akkor folytattam tovább, és írogattam tovább a dalokat. És ennek a folyamatnak pontosan a közepén jött ez a felhívás, hogy újra van új gitáros, és amúgy mindegyik ilyen nagyon magas színvonalú volt, még nagyon jó gitárosok voltak, és mindig nagyon jó élmény szerintem, hogy az ember a saját gitározását ilyen minőségű zsűri, meg a többi versenyzőnek a tehetsége közé beilleszteti, és kaphat egy visszaigazolást, hogy akkor most ő hol is tart. Fűltem vele, hogy akkor az egyik dalt, amit én nagyon szerettem, azt eljátszom, feltöltöm, aztán lesz, ami lesz. És hát az lett belőle, hogy bejuttam a döntőbe, ott meg sikerült tök jól eljátszani. És akkor ott mi volt akkor a fődíj? Egy Joe Satriani Ibanez gitár és egy Marshall fej. De egyébként kérdésedre nem válaszoltam, mert azt kérdeztem, mi volt az elmúlt 4 évben. Igen. Ugye így maga a gitárverseny nekem így jött. Onnan meg igazából ez a folyamat folytatódott tovább. De próbáltam minél magasabb szintre emelni ezt a fajta kifejezést, amit most Merisztemnek hívunk. Ez azért ennyi. valamennyi kezdőlökést azért kaptál ettől a versenytől. Nagyon-nagyon sokat. Persze egy erős visszaigazolás, igen. Persze egy ilyen nevek, mint a Lukács Peta például megerősít abban, hogy csináld, folytasd, mert mégiscsak nehéz szerintem mindenféle önkifejezésnél, hogy az ember elhiggye, hogy ezt érdemes csinálni. Szóval ebben mindenképpen nagyon nagy szerepe volt, nagyon sok kapcsolatrendszer köttetett ott, ami mai napig, hát Józseffel is igazából ott kerültünk közebbi viszonyba, és azóta ő nekem mindenben segít, amiben csak lehet. Meg azóta lehet. Ibanez artist lettem. Azóta Ibanez artist lettem, igen, ott a Szabó Zolinak köszönhetően, őt már kicsit hamarabb, ugye még ami közösen indultunk, a Léni versenye, ott ismertem meg, de igen, ezek kapcsolatok. És arról meg nem beszélve, hogy maga a nyeremény. Tehát ez egy olyan materiál, egy olyan anyag, amivel tényleg el tud indulni az ember, mert nem magától értetődő, hogy egy viszonylag kezdő vagy pályafutását elkezdő zenésznek ilyen minőségű hangszerei vannak, és egyébként a végeredményben nagyon sokat számít, hogy milyen anyaggal dolgozik. És ott volt egy jó gitár, amivel fel lehetett venni egy lemezt, ami megszólalt, ott volt az erősítő, ezt bele lehetett forgatni további dolgokba. Szóval úgy gondolom, hogy ez tényleg óriási kezdőlöket. Szót adok, köszönöm. Nem kell jelentkezni amúgy. Csak annyi, hogy kötni, hogy van egy ilyen kis nyereményünk is, hogy a győztesnek felvesszük a következő anyagát, hogyha erre... Kis nyeremény. És a Bencével... Csak a győztes? Igen, arra próbálunk koncentrálni, tehát, hogy ezen sokat beszéltünk a Zoliékkal, hogy legyen-e második, harmadik hely, legyen-e külön díj, de azt mondjuk, hogy nem, legyen az az értéke, hogy megnyeri. Igen, győztes mindent visz. Így, aha, és akkor fölvettünk egy EP-t a Bencével, amiben tök jól együtt tudtunk dolgozni. Persze. És akkor utána ez úgy hozta, hogy továbbra is azóta is együtt dolgozunk. Tehát most az új anyag, ami elkészült, amiről nem beszélt, szerintem érdemes még oda visszakötnöd majd, hogy abban is megmaradt a művészkiadó kapcsolat, és próbáljuk segíteni a munkáját. Tehát ez már a harmadik, ugye, mert a között volt ugye még egy lemez, még egy EP, és ez most már a harmadik lemez, amit együtt csinálunk. Ezt akartam kérdezni, hogy akkor nem csak annyi van, hogy megnyeri valaki ezt a versenyt, és utána Isten hírével viszlát, hanem utána az egyfajta... Ha van igény a művésznek, így van. Persze, de ez egy kölcsönös folyamat, tehát hogy attól függetlenül, hogy munkát kell belefektetni, hogy legyenek új dolgok, tehát hogy igen. Szorgalmasnak kell lenni, de azért... Egy baromi fontos dolgot szeretnék még ehhez hozzáfűzni, hogy
Nyilván, tehát, hogy sajnos mi is ezt mondjuk akaratlan, hogy ez egy gitárverseny és győztes van. Én egy időben ebből sportot üztem kb., hogy minden gitár ilyen megmérettetésen elindultam. Volt, ahol sikerült, volt, ahol nem sikerült. Volt, amikor külföldi versenyeken is elindultam. Ami a legfontosabb szerintem ebből az egészből, hogy amikor elkészítetek egy videót, hogy ez lesz a pályamű, akkor azt ne úgy adjátok be, hogy na ezzel most én nyerni fogok, hanem úgy, ahogy Bence is csinálta, hogy meglátjuk, lesz, ami lesz. Ezt a videót szerintem, és nekem is, amik fenn vannak videóim, azok kb. Így saját magamnak készültek, ilyen korképek, hogy most én, hogyha ez a feladat, akkor ezt tudom csinálni. És emellett beadtam a jelentkezésemet a versenyre, de nem úgy indultam soha, hogy na most ezt nekem meg kell nyerni, hanem csinálsz, amit csinálsz. Így van. Meg egyébként alapvetően mégis az önkifejezésről szól az egész dolog, szóval semmiképpen ne, és nem azt mondom, hogy semmiképpen ne, bárhogy hozzá lehet ez állni, de szerintem az a legértelmesebb, hogy az ember megpróbálja önmagát kifejezni, hát és nem tetszeni próbál, igen, hanem megcsinálja azt, ami szerinte a legjobb, ami neki tetszik, és amire majd visszanéz pár év múlva, és azt mondja, hogy ez egy tök jó dolog volt, azt adja be, és abból szerintem nagyobb eséllyel lehet előrébb jutni, még akkor is, hogyha nem ez a cél. Illetve ezt még itt beszéltük előtte, hogy ezek a az órák vagy napok, mert leginkább azért egy ilyen videóra borzasztó sokat hát készül egy. Tehát azt a gyakorlást, amit ebbe belefektetsz, azt később mindenféleképpen kamatoztatni tudod. Ha már csak olyan szempontból, hogy a hanggal bingizni, ha már csak olyan szempontból, hogy a kamerával bingizni, ha már csak olyan szempontból tényleg a legszűkebb keresztmetszetben, hogy gitároztál, mit tudom én, háromszor annyit, mint egyébként gitároztál volna. Szóval szerintem érdemes ezt így nem ilyen fejjel, hogy verseny meg tehetségkutató, hanem a saját magadba befektetett energiaként gondolni erre. Jó, és akkor még egyszer itt tisztázzuk, hogy nevezési határidő 2022. április 3. éjfél. Így van. Az már nem olyan sokában. Hát egy hónap. Igen. Tehát, hogyha most akarjátok megírni a számot, annak neki kell állni. Nem lehetetlen, ugye? De... Jó, és bocsánat, még ilyen tévedések, félreértések elkerülése véget, ezt ugye a YouTube-ra kell feltölteni. Az újgitáros.hu oldalon kell nevezni. Oda kell föltölteni, és majd mi fogjuk föltölteni a csatornára. De nincsen ilyen, hogy megnézettség, meg semmi. Csak a szakmai zsűri által adott pontszámok. Jó, ez nagyon fontos szerintem, hogy nem kell izzítani a haverokat, akiknek egyszer nézték meg a videóját, mert április 3-án 23:59-kor töltötte föl, az is ugyanolyan eséllyel jut be, mint más. A döntő pedig április 14-én lesz az A38 hajón. Azért azok menő játszani. És igaziból maradt még bennünk valami? A döntőről elmondanék annyit, hogy egyrésztről, amikor az első volt a Gitármánia táborban, iszonyatos nagy élmény volt. Tehát volt egy jam session a Szapi átbevőzni. Tehát, hogy ilyen örök emlék számomra, hogy ott mi történt. Utána a következő döntők is nagyon különlegesek voltak. Én azt gondolom, hogy az A38 hajó egyrésztről a technikai hátterével, tehát ott játszani, én azt gondolom, hogy az egy nagyon komoly, az nagyon komoly élmény. Tehát én, ha én zenész lennék, azt gondolom, hogy az már egy hajtóerő, hogy szeretnék ott lenni a 10-ben és megmutatni élőben a zsűri előtt. Ami fontos, hogy a 10 versenyzőnk, vagy a 10 gitárosunk megmutatja magát, és utána a zsűri elvonul, hogy megbeszélje és döntés hozzon, és akkor a Bencéjék a Merisztemmel nyomnak egy lemezbemutató koncertet, ami szerintem, én, tehát hogy hogyan szakadjak ketté. Én gyorsan le fogok pontozni, és utána visszamegyek, hogy meg tudjam nézni, mert egy különleges dolog lesz szerintem. Tényleg ős bemutató szerintem az új... Hát igazából ennek a formációnak az első évi fellépése lesz, tehát ez mondhatni, hogy egy debüt és lemezbemutató, és nem is tudom, igazából lehetne akár tripla lemezbemutató is, mert egyikből sem ki játszottunk még el soha semmit, de most megpróbálom mindent eljátszani. És hát nem megpróbálunk, hanem mindent eljátszunk, amit tudunk. Bocsánat, csak annyi, hogy a döntőre oda be lehet menni? Regisztrálni kell. Szintén az újgitáros.hu oldalon lesz egy ilyen felület, ahol regisztrálni kell. Ingyenes rendezvény, tehát jöhet, de viszont a beléptetéshez fontos, hogy tudjuk, hogy ki fog eljönni. Világos. Jó, tehát hogyha akartok baromi jó gitárosokat nézni, hogyha akartok egy Merisztem koncertet látni, hogyha akartok a menő zsűrivel találkozni, akkor április 14-én az A38 hajón van a helyetek. Ne felejtsetek el regisztrálni a www.újgitáros.hu-n. Egyébként már mindent beleírok a leírásba, nem kell ettől félni. Hogyha akartok nyerni egy menő Ibanez gitárt, ha akartok nyerni egy baromi jó Vox
AC30-es erősítőt, akkor meg jelentkezzetek. Hát ez csak 4 évente van, úgyhogy itt az idő, most már nincs olyan sok hátra. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, Bence, baromira respektálom a munkásságodat, nagyon és nagyon követlek, és nagyon gratulálok mindenhez, amit elértél. És hát nem tudom, jó helyre került 4 évvel ezelőtt, és reméljük idén is jó helyre fog kerülni, mint eddig mindig egyébként, mert Lee Olivier is mennyire, meg mit tudom, mindegy, de most te vagy itt. Szóval, József, nagyon sok sikert a szervezéshez, reméljük, hogy minél többen fogtok jelentkezni. Ez a videó is azért készült, hogy sok ótokat biztassunk, meg rávegyünk arra, hogy csinálni kell, mert gitározni jó dolog. És hát ha nem is zsűriként, de nézőként biztos ott leszek április 14-én. Köszi szépen, csőzetek! Köszönjük, sziasztok! Hello.